Sziasztok, Laci vagyok, a vizualtest.hu adását nézitek, és most itt az Aplok alkalmazás lezáró alkalmazást fogjuk bemutatni. Hát most beállítok egy egyszerű kódot, ebben lesz 4 darab 3-as, és ugye utána megjelenik nekünk a felület, utána jelzi nekünk ugye, hogy kapcsoljuk be a hozzáférhetőséget. Ugye leokézzük ugye melyik frissítésből ugye mit kapott meg, és ugye utána szépen nektek ugye a funkciókat, ugye megtaláljuk az alkalmazásainkat, ezeket ugye egyszerűen a lakatot rácsukva, például most rácsukom a galériára, igen, itt elfelejtettem bekapcsolni, bocsánat. Használati jogú alkalmazásoknál is ugye be kell kapcsolni. Tehát most lezárom a galériát, fájlkezelőt, fotókat, lezárom mondjuk az Instagramot, és mondjuk a Facebook Messenger-t, valamint legyen még ugye a Pinterest. Itt ugye le tudjuk ezért zárni a Play áruházat és a installt is, tehát ugye alkalmazás telepítést is, ehhez a külön ezeket is meg fogom mutatni. Ugye vannak profiljaink, ugye amit tudunk ugye hozzárendelni, de ugye be is lépek, úgy egyszerűbb. Ha aktiváljuk, ugye akkor mindent felszabadít. Tehát létrehozhatunk egy előre meghatározott profilokat. Tehát például elnevezzük közösséginek, és ott beletesszük a közösségi alkalmazásokat, elnevezzük mondjuk médiának, lezárjuk a média alkalmazásainkat, mint zenelejátszó, képek, elnevezzük biztonságos módnak, és akkor betesszük mondjuk az e-mailjeinket, a SMS-einket, a személyes beszélgetéseinket, vagy épp a Viber, Skype-ot és egyebeket. Ugye ezt mi döntjük el, hogy hogy szeretnénk megoldani. Fotovaulthoz belépve, ugye ide úgy helyezhetünk be képeket, videókat, hogy a galériából megosztással a aplokkal osztjuk meg. Most van az aplokban, és akkor ugye bekerül ebbe a biztonságos mappába, amit csak innen ebből az alkalmazásból fogunk majd elérni. Tehát ugye így rejtetünk le például fotókat és videókat a gyári alkalmazások elől. Van még itt több, van time lock és ugye location lock. A GPS alapú, tehát ezt nem csak GPS, de Wi-Fi alapján is tud mérni. Ezt például úgy tudjuk használni, hogy megadjuk a hozzá tartozó Wi-Fi hotspotot, amit tegyük fel, hogy éppen egy szórakozó helyen, a Bíboros nevezetű szórakozó helyi Tegerben, a Bíboros nevű Wi-Fi-vel, és ott ugye beállíthatjuk, hogy mit szeretnénk lezárni, adunk neki új profilt, és például ugye lezárjuk a közösségi és e-mail alkalmazásainkat, hogyha esetleg valaki kezébe kaparintaná a készüléket, ugye, akkor a nevünkben semmit ne tudjon esetleg ugye kiírni, vagy épp senkivel ne tudjon kommunikálni. És
És ennyi. Ekkor ez létre is van hozva, és ha úgy szeretnénk, ugye akkor a profiloknál ezt ugye be is tudjuk kapcsolni. És ugye akkor ezt amint arra a Wi-Fi-re csatlakozik ugye a telefonunk, akkor ezeket az alkalmazásokat szépen le is fogja nekünk zárni. Itt van az előbb, van a time is. Ugye itt pedig egy megadott időintervallumra tudjuk felvenni ugyanúgy a adott vagy újonnan létrehozott alkalmazásokat, profilokat. Ugye idő alapján, hely alapján, különböző profilok alapján listázhatunk. A Protect-et ugye állíthatjuk kód, vagy ugye ilyen, nem teszem birtán neve, ugye ez a rajz alapúra. Itt most például beállítom ezt. Ugye beállíthatjuk, hogy legyen-e vizuális vagy rezgő visszajelzés közben. Itt beállíthatunk ugye egy biztonsági kérdést, esetleg elfelejtenénk mind a kódot, mind a Advanced Protection. Itt a csomagtelepítő, ugye ügyesen kér is. Itt magát az alkalmazást is meg tudjuk védeni. Vagy például a beállítások menüt is akár. Természetesen ugye ez az alkalmazás azoknak jön jól, akik ugye nem új lenyomatolvasós telefont használnak, hiszen azoknál ugye már az új lenyomatokkal sokkal jobban meg lehet védeni egy sokkal egyszerűbb alkalmazás lezáróval is. Sokáig telepítette. Itt meg tudjuk adni azt is, hogy egy alkalmazásból mennyi idővel a kilépés után kérem majd újra kódot, tehát például ha kiléptünk, ugye akkor rögtön, vagy mondjuk 15, 30, 1, 3, 5 perc múlva, vagy ugye például ha a kijelzőt lezártuk és visszaoldjuk. Ugye itt van még némi beállítás, pluginokat, témákat, üzeneteket, ugye különböző beállítási funkciókat találunk még. Bekapcsolhatjuk ugye a gyors feloldás funkciót is, ha nincsen, tehát nem jelenítünk meg értesítési sávot. És most innen szépen kilépünk, lezárunk, feloldunk, és mondjuk megpróbálunk belépni a Messengerbe, és itt ugye szépen kér is egy rövid felvillanás utána. Azt mondom, Instagramra is állítottam, igen. Vagy például, ha valamit törölni akarunk, akkor elvileg szintén kérnie kellene. Így van, ugye itt szintén kéri. Ugye most a bíborosban nem tudok természetesen elmenni, azért hogy megmutassam, hogy a helyalapú lezáró is működik, de működik egyébként, mert kipróbáltam, tehát a time, tehát az idő és a helyalapú is kiválóan teszi a dolgát. Azt most hirtelen meg nem tudom nektek mondani, de azt mondom, hogy van egy fizetős változat, ami nekem ugye itt nem jelenik meg a M9-en, ami már ugye új lenyomatolvasós telefonokra készült, és ugye ez az új lenyomat olvasót használja már ugyanezekre. De mivel egy új lenyomat alapú feloldás ugye eleve sokkal biztonságosabb ezeknél,
ott már ugye elég mondjuk, hogyha egy egyszerű alkalmazás lezáró van, ugye amihez tudunk GPS kodátárt, vagy ugyanígy Wi-Fi hotspotokat rendelni, és akkor ugye kiválóan meg tudjuk neki adni, hogy mely esetekben ne zárja le, mely esetekben igen. Itt ugye azért fontosabb ez a beállítás, mert ugye idegesítő lehet például, ha otthon a lakásban is ugye minden alkalmazásnál kéri a feloldást, akár ugye a PIN kód alapúval, akár ugye a pattern lock alapú feloldással. Viszont itt be tudjuk állítani, hogy például ne kérje itthon mindent oldjon fel, de ha elmegyünk itthonról, akkor igenis, hogy vegye komolyan és kérje a feloldási mintázatot, vagy éppen ugye a kódot. Ugye új lenyomat olvasónál új lenyomat olvasónál azért nincs már akkor jelentősége, mert új lenyomat beolvasása ugye pár másodperc, 10 másodperc, tehát ugye ott sokkal kevesebb időt vesztünk, ezért sokkal kevésbé is idegesítő, ha esetleg otthon is lezárja az alkalmazásokat, de ez minden esetre egy jó használható alternatíva lehet azok számára, akik szeretnék jobban megvédeni az adataikat, hiszen magát az alkalmazást sem lehet törölni, sőt, teljesen is lehet rejteni a telefonon, még az ikonját is.